Ugyan léteznek V és S vérrészecskék, de a keletkezésük után ezek azonnal bomlásnak indulnak. A negatív töltésű vérrészecske például egy elektronná és egy antineutrinóvá alakul át, de az is lehet, hogy egy negatív töltésű muon és egy antineutrinó lesz belőle. Ugyanígy lehetséges, hogy a pozitív V-részecskéből hasonló anyagok keletkeznének. A V-részecske, amely egyébként semleges, valószínűleg egy elektronná és egy antielektronná, más néven pozitronná bomlana. Mindez rendkívül gyorsan játszódna le. 1 milliárd billió milliomod másodperc alatt. SPS consists of a ring-shaped chamber. Protons coming from the linear and circular pre-accelerators arrive via the injection tunnel. Two ejection tunnels conduct the protons to the targets.